A budapesti Honvédban már több éve igen nagy sikerrel folyik az Iskolám a Honvédban program, ami iskolás osztályoknak ad lehetőséget sportolásra, testnevelés órák keretein belül különböző sportágakkal való ismerkedésre. Ezen a héten a szülők is betekintést nyerhetnek ebbe a tevékenységbe egy nyílt hét keretein belül, ahol a többi órához hasonlóan szakavatott edzők ismertetik meg a gyerekekkel különböző sportágak alapjait. Ebben a tanévben, tehát a 2018-19-es tanévben ez most már a harmadik olyan nyílt hetünk lesz, amikor azok a sportágak tudnak bemutatkozni a szülők számára, melyeket nem nagyon tudnak, vagy nem nagyon tudnak finanszírozni, szponzorálni a szülők. Itt lehetőséget adunk arra, hogy olyan küzdősportokat és olyan új sportágat, ami idéntől létezik a BHS-nek és a Budapesti Honvéd Sportegyesületnek is az életében, például az ökölvívás, melyről készült korábban egy felvétel, de én azt örömteli hírnek tudom be magunknak, hogy ezt az ökölvívást most meg is tudjuk mutatni a szülők számára. Tehát elérkezett az a harmadik ciklus, amikor a szülőket nagy szeretettel várjuk, hogy ezeken a nyílt órákon megnézhessék a gyermekeiket. Kettő dolgot szeretnék megemlíteni, egy személyeset szeretnék elmesélni. Az én kislányom is ebben a programban vesz részt, és ő eddig úszóként sportolt, és ha nem próbálják ki a kosárlabdát a program keretén belül, akkor mi és a feleségem és az édesanyja soha nem fogjuk megtudni, hogy ő mennyire szereti ezt a labdajátékot. Egy másik nagyon fontos visszajelzés, pont a mai napon kaptam egy telefonhívást a Herman Otto általános iskolából, és az igazgatóhelyettes asszony arról érdeklődött, hogy András, küld el, légy szíves, a plakátot, mert most már a szülők nagyon-nagyon kérik, hogy mikor mehetnek most már erre a nyílt napokra, mert szeretnék megnézni a gyerekeket. Nekem ez kettő olyan nagyon fontos info és megerősítés. Egyrészt inkább a második információ az, ami számomra nagyon jól esett a mai napon, hogy szükséges, fontosnak tartják, számítanak rá, a szülők szólnak a tanárnőnek, hogy kedves tanárnő, mikor lesz már a ciklusnak vége. Visszajelzések alapján tudjuk és biztosan állítjuk, hogy a szülők megelégedettséggel, kérdőívek kitöltésével, amiket ugye összegyűjtünk, ez abszolút relatív, szabad akaratukból töltik ki ezeket a kérdőíveket, és azokból látjuk a kérdések feltevéséből, hogy ezek a nyílt órák azon gyerekeknek, akik esetleg soha nem tudták volna meg kipróbálni azt a sportágat, akkor ez most számukra egy nagyon pozitív élményt jelent. A karate igazi sikersportágnak mondható az Iskolám a Honvédban program keretein belül. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a gyerekek nagyon élvezik a küzdősporttal való ismerkedést. A második iskolai tanévet csináljuk végig az Iskolám a Honvédban program keretein belül. Idén három edzővel csináltuk végig a 2x8 hetes programot. Szerintünk a program nagyon jó, egyrészt azért, mert nagyon sok gyereket mozgat meg a program. Különböző sportágakat ismertetnek meg velük viszonylag rövid időn belül. Sokkal jobban bele tudnak látni abban, hogy milyen is egy sport, és könnyebben tudják eldönteni, hogy mivel szeretnének foglalkozni a későbbiekben. Mi az első-másodikos évfolyammal foglalkozunk főként, nekik az érdeklődésüket könnyen fel tudjuk kelteni, ráadásul a karate azért az egy mindennapokban forgó sportág, ezért érdeklődő tekintetekkel találkozunk abban a pillanatban, hogy megérkeznek. Csak a Honvéd!